A digitalizációs szinteket mondom el ebben a videóban neked. Bíró András vagyok, és 98 óta foglalkozom szoftverfejlesztéssel. A digitalizáció nem egyetlen lépés, hanem egy út, amin lépésről lépésre haladnak előre a vállalatok. Az első szinten még minden papíron zajlik. Jegyzetfüzetek, naptárak és nehezen követhető folyamatok. Most a második szinten már megjelennek az alapdigitális eszközök, de mindenki saját szigetszerű rendszerét használja. Ebből lesznek a duplikált adatok és elveszett infók. A harmadik szinten közös digitális platformok vannak, de még sok a kézi szervezés. A negyedik szinten megjelennek a feladatkezelők és az automatizmusok, így jóval kevesebb dolog vész el. És az ötödik szinten a rendszerek összekapcsolódnak. Valós idejű adatok támogatják a döntéseket. A hatodik szinten már az AI aktívan részt vesz. Jelez, javasol, összefoglal, miközben a vezetők stratégiai munkára koncentrálhatnak. A hetedik szint még előttünk van. Na most ez az, amikor az AI már nem csak támogatja, hanem irányítja a működést. Még nincs kézzelfogható példa, de nagyon is valós jövőkép. Szerinted mikor jutunk el odáig, hogy a technológia valóban átveszi a cégek vezetését?